Köszönöm szépen. Tisztelt kollégák! Szerencsés vagyok, mivel hallhattam Takács Etát tanítani, hallhattam az előadásait, sőt ismerem a munkáit is. Számomra ő jelentette tökéletes szakmai és módszertani tudást, és az önzetlen hivatás szeretetet is. Ezt a tudást és ezt a hivatás szeretetet szeretném megtalálni mai magyar tanárokban is. Mióta elkezdtem pályámat, már több nemzedék nőtt fel, és én is több nemzedéket tanítottam. Szomorúan mondom, hogy a nyelvtantudást tekintve egyre gyengébb évfolyamok kerülnek be hozzánk az egyetemre. A többség sajnos alapfogalmakkal sincsen tisztába, és a nyelvtant is szükséges rossznak tartja csak. Hogy ki a hibás ezért, ezt nehéz lenne megmondani. Az egyik ok valószínűleg az időhiány. Olyan nagy irodalom anyagot kell megtanítani, hogy gyakran a tanárok az anyanyelvi órák helyett is irodalom órákat tartanak. De ha nem is így lenne, akkor is kevés a nyelvtanóra. A másik ok az, hogy sok tanár nem szereti a nyelvtant, és így nem tudja a hallgatóival sem megszerettetni azt. Ami magát a mostani tananyagot illeti, örömteli, hogy ma már az anyanyelvi órákon nem csupán grammatikát tanítanak, hanem sok minden egyebet is, nyelvtörténetet, stilisztikát, kommunikációtan, stb. Szomorú azonban, hogy a nyelvtan egyre inkább háttérbe szorul. Örömteli viszont, hogy a nyelvtankönyvek anyaga modernizálódik. Az első valóban rendszerező, hetedikes tankönyv nagyon szakszerűen tárgyalja például a szófajokat, a szintagmákat és a mondatfajtákat. Érdekes azonban az, és erre nagyon kellene ügyelni, hogy a különféle osztályok tananyagát össze kellene hangolni. Mondok egy-két példát erre. A hetedikes tankönyv tökéletes szófaj felosztást hoz, beszél viszonyszókról, látjuk, minden benne van, segédigék, névutók, névutó melléknevek, igekötők, aztán tagadószók, tiltószók, partikulák. Persze megjegyzem itt mellesleg, hogy nem biztos, hogy az iskolásoknak feltétlenül kell tudniuk, hogy mi a partikula, meg mi a névutó melléknév, de minden esetre ez tökéletes felosztás. Viszont érdekes, hogy a 9. osztályos ennél sokkal egyszerűbb. Ott már nincsen partikula se, nincs névutó melléknév se, sőt van egy kis hiba is itt, hogy a segédigék közé besorolja a kelt, ami elég nagy baj, és a továbbiakban a mondatelemzések során úgy valahogy el is kerüli ezt a kelt, mert érzi, hogy valami ott nem stimmel. A 7. osztályos tankönyv beszél cselekvő, műveltető, visszaható és szenvedő igékről. A 9. osztályos tankönyv nagyon furcsán jár el, nem tudom honnan vettem, majd ki fogom deríteni ezt az elképzelést, de teljesen rossz szerintem. A szenvedő igék közé becsorolja a mediális igéket, mondjuk valahogy meg lehet magyarázni, de inkább ne beszélne mediális igékről. De ami még különlegesebb, hogy a szenvedő igék különleges fajtájaként kezeli a visszaható igéket. Ez már annyira furcsa, és annyira eltér a szokásostól, hogy én ezt semmiképpen nem engedném meg. És ez van 9. osztályban.
A határozószók ragozását a hetedik osztály nagyon szépen megoldja, nagyon szép példákat is hoz, igaz, hogy ritka példák, de jó példák, alulról, felülre, odáig, belülről, stb. A kilencedik osztályos azt mondja, hogy a határozószók ragozása csak akkor lehetséges, ha a ragot a mai ember már nem érzékeli, például reggel. A mondatfajtákat is a hetedik osztályos tankönyv sokkal részletesebben tárgyalja, például beszél négyféle kérdőmondatról, eldöntendő, kiegészítendő, nyitó kérdés és választó kérdés. A kilencedik osztályos csak kétféléről szól, eldöntendő és kiegészítendő kérdésről. Most kár arról vitatkozni, hogy melyik helyes, melyik nem. Ezeknél a felosztásoknál már vannak sokkal modernebbek azóta. Nem kívánhatjuk meg a tanulóktól, hogy azt a legmodernebbet tanulják meg. Ez a Kiefer-féle felosztás sem tökéletes, de valamivel többet ad, mint amit a korábbi felosztás. Csak az az érdekes, hogy általában a hetedik osztályos nyújt többet, és a nyolcadik, kilencedik osztályos kevesebbet. Tehát, hogyha van valami ilyen irány, hogy változtassunk bizonyos mértékig a tanterven és a tananyagot is, akkor logikusabb lenne az, hogy az egyszerűbb megoldások kerüljenek az alsóbb tagozatba, és a bonyolultabbak pedig a felső tagozatba. A hetedikes tankönyv az óhajtó mondatot is két részre osztja, a mi magyar grammatikánk is ezt teszi. Van feltételes módú óhajtó mondat, és van felszólító óhajtó mondat, és nagyon szépen meg is magyarázza, hogyha kívánságot fejez ki ez a felszólító módú mondat, akkor azt óhajtónak nevezzük. Hát ugye szakszerűen azt kellene mondani, hogy ha mediális igének van felszólító módja, akkor az óhajtó mondat, de hát ilyet nem kívánunk semmiképpen sem a hallgatóktól. A határozókat a hetedik osztályos tankönyv tökéletesen megtanítja, nagyon jól meg is magyarázza. A nyolcadik osztályos tankönyv az összetett mondatoknál csupán a hely és időhatározói alárendelést tartja kötelező tananyagnak, a többi határozói alárendelést csak haladóknak ajánlja. Tehát itt is valamiféle visszalépést látok én. Az első gondolatom ugye az volt, hogy próbáljuk összhangba hozni a tankönyveket, a másik feltételezésem és javaslatom az, hogy ha valami új, nem kell feltétlenül belevenni a tankönyvbe, mert nem minden új biztos, hogy jó. Például a hetedik osztályos tankönyvben a határozatlan alanynál furcsa dolgokat olvashatunk. Tulajdonképpen ezt a mi grammatikánkból vette a tankönyvíró, de a mi grammatikánkban egész apró betűvel meg volt jegyezve, hogy van egy olyan nézet, hogy a határozatlan alanyt olyan szempontok szerint kellene meghatározni, mint a határozatlan tárgyat. A határozott tárgynál ennek van jelentősége, hiszen ennek grammatikai következménye is vannak, mert a határozott tárgy mellett más a ragozás, mint a határozatlan tárgy. Tehát ott van. Itt semmi értelme nincsen, hogy ráhúzzuk az alanyra is ezt a felosztást, és akkor ilyen határozatlan alanyokat hoz a könyv, hogy egy felhő közeleg, három lány csönget, sok kutya kóborol, felhő közeleg, fiúk kiabálnak, stb. Képtelenség. Nem szabad ennyire elszaladni akármilyen irányba, még hogyha az modernnek tűnik is, akkor sem. Hát nagy baj van a jelzőkkel. Ez részben a mi hibánk, nem az enyém, de részben a mi hibánk, mert a magyar grammatika tankönyv furcsán osztályozza a jelzőket. Én sose értettem vele egyet, most meg különösen nem, majd meglátjuk, hogy hogy elfajzik ez az egész jelző ügy a tankönyvekben, és az már megengedhetetlen. A sorszám neveket minőségjelzői kijelölő jelzőnek nevezi a tankönyv, és sajnos a mi tankönyvünk is. Hát tudni kell azt, hogy a sorszámnév sohasem nem, mennyiségjelzői kijelölő jelzőnek nevezi, a sorszámnév sohasem mennyiségjelző.
mert nem mennyiséget fejez ki. A tőszámnév és a toltszámnév az valóban mennyiségjelző, de a sorszámnév az soha nem volt mennyiségjelző. Gondoljunk arra, hogy ez majdnem ugyanaz, mikor azt mondom, hogy bemegyek a hármas terembe, vagy bemegyek a harmadik terembe. Tehát ez semmiképpen nem nevezhető mennyiségjelzőnek. Én azt mondom, hogy jobb volt a régi felosztás, legyen minőségjelző, ezen belül minősítőjelző és kijelölőjelző, és ennek a sajátos fajtája a mutatónév másik kijelölőjelző, mert azt megint külön kategóriába veszi, és legyen mennyiségjelző, birtokosjelző, értelmező. Szóval nem szabad mindenféle nézetet beledolgozni a tankönyvbe, még ha azt hiszük, hogy az modern is. Nagyon-nagyon nagy gondot okoz az értelmező is. Nem is a mondatrészek között tárgyalják a tankönyvek, egyik se, hanem az egyszerű mondatot az értelmezővel kezdik. És ilyen szöveg van, hogy ebben a leckében nem egy új mondatrészsel ismerkedhetsz meg, az értelmező ugyanis nem mondatrészi szerep, inkább olyan különleges plusz szerep, amely többféle mondatrésznek is lehet. Sokkal bonyolultabb ez a kérdés, mint hogy én ezt nagyon részletesen elmondjam, de a minőségjelzőnek megfelelő értelmezőt elfogadja a tankönyv. Tehát vettem rózsát, pirosat. A mennyiségjelzőit elfogadja, vettem rózsát, százat. Az értelmező jelzőit azt gondolkodás után elfogadja, de van az úgynevezett azonosító értelmező. Mátyás a király, vagy Mátyást a király. Én tudom, és mindannyian tudjuk, hogy viták vannak, hogy vajon ez nem kötőszó nélküli kifejező magyarázó mellérendelés-e. A nyelvtani szakirodalomban is sokat vitatkoztak ezen, de végül úgy döntöttek, ha nincs kötőszó, akkor értelmező. Még Károly Sándor mondta ki annak idején, és igaza volt. Na most ezt bevenni valami ilyen ködös dologba, hogy az nem mondatrész, hanem valami más, ez lehetetlenség. Na, és akkor folytatódik tovább, hogy van értelmező határozó is, és itt aztán összekeveredik sok minden, mert nem ugyanaz a Pistának, a barátomnak hoztam ezt a könyvet, vagy az, hogy elmegy Budapestre a minisztériumba, mert a Pistának, a barátomnak az alany esetben téve megmarad igazi értelmezőnek. Tehát ez értelmező. Az valóban, hogy Budapestre a minisztériumba utazik, az értelmező határozó, mert itt semmiféle egyezés nincsen. De ugye látják, hogy ez mennyire bonyolult dolog. Hát ezt az iskolába tanítani vétek, nem lenne szabad. Nem beszélve arról, hogy mire vezet ez. A következő nyolcadikos könyvben már azt olvasom, hogy keresem őt, azt, nem folytatom, büszke volt olyan, és ezeket értelmező állítmányi és értelmező tárgyi alárendeléseknek veszik. Képtelenség. Úgyhogy én nagyon fogom kérni a tankönyvírókat, hogy ilyeneket semmi szín alatt ne tanítsanak, és ne is vegyenek be a tankönyvet. Vagy más. Vannak olyan alárendelő mondatok, amelyek formájuk szerint alárendelők, ám könnyedén mellérendelésé is alakít. Vannak, hát persze ezek a példák nem jó példák, mert ezek tökéletesen megfelelnek az alárendelésnek is, ezeket az utaló szavakat már én tettem bele, tökéletesen megfelelnek az alárendelésnek is, át lehet alakítani őket mellérendelővel, de hát ezzel foglalkozni, hogy milyen határesetek vannak, semmi értelme nincsen. Még az egyetemen sem tudom, hogy biztosan sokat kell vele foglalkozni. Tehát a második tételem az, hogy ne tanítsunk meg mindent, és különösen ne tanítsunk meg minden olyan újat, amiről magunk se vagyunk meggyőződve, hogy jó. Hát vannak olyan dolgok, amiket azonban meg kellene tanítani. Például a 8. osztályos tankönyvben szó van a szótövekről, minden szótő fel van sorolva, csak egyetlen egy nem, az eszes véstőbe. Pedig ez a legizgalmasabb tőtípus, mert ebben rengeteg olyan dolog fordul elő, ami nem szabályos. Hát itt történik meg az, hogy a másalhangzóval kezdődő toldalékok megnyúlnak. Tedd, venni, inni. És itt követik el a hibát általában a hallgatók,
hogy azt hiszik, hogy itt valami hasonlulás történt, és ez a D, ez a felszólító mód jele. Nem. Én tanítottam 5. osztályba is annak idején, az én gyerekeim fújták azt, hogy ezek a rövid alakok szótömbből és személyrakból álltak. Hát idáig nem jutottunk még el az egyetemen, de tény az, hogy ezeket meg kellene mindenképpen tanítani. Azt dicséretként mondhatom, hogy a mostani tankönyvek sok módszertani utasítást adnak, vagy nem is mondhatnám, mert inkább ilyen mankókat az elemzéshez. Például a főnévi igennév elemzésekor. Megmondják, hogy egyszerűen át kell alakítani a főnévi igennevet ás és képzős cselekvést jelentő elvont főnévé, és akkor már könnyű az elemzés. Tehát ha azt mondom, hogy futnod kell, a futás kell, világos, hogy miről van szó. És nem egy ilyen jó módszertani segítség van, hát ugye ez a módszertan, ezt idézőjelbe teszem, mert a módszertan több ennél, ezek inkább ilyen mankocskák csak különben. Vagy például írnak arról, hogy hogyan kell az ok és a célhatározót megkülönböztetni, az eszköz és a társhatározót, szép átalakításokat hoznak. A mód és az állapot határozóra vonatkozólag egy kicsit sántít, egy ilyen hosszú-hosszú fejtegetés van. Egyszerűbb lenne azt mondani, hogy a kérdéses határozót tegyük meg állítmánynak. Azt mondom, hogy melegen szereti a kávét. A melegen ugye a kérdéses határozó, mit állítok meleg, mi meleg, a kávé. A dolog fogalomra, vagy esetleg személyre vonatkozik, akkor állapot határozó. A másik típusú példa, melegen megszorította a kezét, meleg, mi meleg, a kézszorítás. Itt cselekvés fogalomra vonatkozik, tehát ez módhatározó. Itt egy kicsit túl bonyolódik a dolog, lehetne ezt egyszerűsíteni. Én azért több gondot fordítanék a tanácsaim során az alanyállítmány elemzésére. Nagyon szép táblázatok vannak arról, hogy az összetett állítmány, hogy néz ki, jelen idő, múlt idő, stb. És világosan kiderül, hogy jelentő mód, jelen idő harmadik szemében zéró az igei rész. De ezt annyira ki lehet használni az elemzésben. Hiszen ha veszek egy ilyen mondatot, hogy az áruló te vagy, először is megállapodunk abban, hogy az alany és az állítmány egymással egyezik mindig. Tehát világos, hogy a te lesz az alany, a vagy lesz az állítmány. És utána elgondolkozom azon, hogy nem tartozik még valami az állítmányhoz. Hogy tudom eldönteni? Jelentő mód, jelen idő. Harmadik személybe teszem. Ő áruló, és akkor világos, hogy itt összetett állítmányról van szó. Ezt mi az órán 50-szer elmondjuk, de körülbelül egy fél év alatt 10 alanyállítmány listát elemzünk végig, és bizony még akkor sem. Vagy itt van, tanár is lehetett volna. Az világos, hogy a tanár az alany, de azt már nem tudja biztosan, hogy mi az állítmány, hanem hogyha harmadik személy jelen időbe teszi, ő tanár, akkor világos, hogy minden az állítmányhoz tartozik. Ő az alany, tanár is lehetett volna az állítmány. Másik oldalról is segít annak a tudása, hogy jelentő mód, jelen idő egyes szám harmadik szemében nincsen, van. Arról az oldalról, hogyha kiteszek egy mondatot, és abban vant látok, akkor biztos lehetek benne, hogy az nem összetett állítmánynak a része, hanem az önmagában állítmány. Különösen ilyen esetekben, hogy az ól ajtaja kitárva, mindenki hajlamos arra, hogy a kitárvát elemezze állítmánynak, de ha kiteszi a vant, ha megvan ez a szabály, hogy van, önmagában nem lehet állítmány, persze ha segédége, mert ugye egyébként lehet tartalmas van is, akkor nem tévednek. Tehát nagyobb segítséget kellene nyújtani az alanyállítmány elemzésekor. Nem mondom el azt most, hogy a maraddal hogyan járjunk el, mert ott is van egy csomó módszer, amivel segíteni lehetne az elemzést, csak ez hosszabb igény. Az alárendelt összetett mondatoknál én nem tudom, hogy tapasztalták-e a kollégák,
képtelenek megkeresni azt a mondatrészt, amelyik utal a mellékmondatra. Különben van a tankönyvben egy olyan kitétel is, hogy lehet kérdezni a mellékmondatra, ezt el kell felejteni, mert lehet bizonyos esetekben, de nem mindig. Ha meglátják ezeket a szavakat, hogy akkora, annyi, azé, olyan, azonnal az jut eszükbe, hogy mennyiségjelzői, minőségjelzői, azért meg a birtokos jelzői, rettenetes. Meg kell mondani, hogy minden mondatot, minden főmondatot végig kell elemezni. Akkora volt. Jó. Hagyjuk el a voltot. Akkora. Mondjuk ő akkora. Tehát világos, hogy az akkora hozzátartozik az állítmányhoz. Az annyiról és az ennyiről tudni kell, hogy igaz, hogy számnévi és melléknévi név más, de nem igaz, hogy mindig az, mert ha önmagában áll, meg más esetekben is előfordul, hogy főnév, tehát itt főnévként szerepel, nyugodtan mondják rá, hogy ez az alany. Hát az olyannal meg nagy baj van, vagy az azéval meg nagy baj van, mert ott rögtön a birtokos jelző jut az eszébe. Én azt 50-szer elmondom az órákon, hogy az azé mindenféle mondatrész lehet, mindenféle. Lehet állítmány, a könyv azé, lehet alany, azé kell nekem, lehet tárgy, azét választom. Csak egy valami nem lehet, birtokos jelző sohasem. Tehát vannak ilyen, nem módszerez, csak vannak ilyen dolgok, amiket sajnos bele kell rágni a hallgatóba, mert különben sose fognak megtanulni, elemezni. A fogalmazásra is a tankönyvírók nagyon kellene vigyázzanak. Például ilyen feladatok vannak. Karikázza be a vázlatban, hogy melyik toldalék utal az egyes igenevekben az időre és a cselekvő számára. Az igeneveknek nincs ideje. Időviszonyítást egy-két igenév ki tud fejezni, de ideje bizony nincsen. Mert ha azt mondom, hogy a futó fiú elesett, ugye ez egy folyamatos melléknévi igenév, még ez sem fejez ki jelen időt vagy folyamatot. Mert nyilvánvaló, előbb futott a fiú, és aztán esett el. Tehát ez vagy a mellékmondat, a főmondat, bármelyik mondatrészét kifejtheti mondat formájában. Ez nagyon szépen hangzik, de nem igaz. Mondok egy mondatot. A lány búcsút intett. Tessék megpróbálni kifejteni bármelyik mondatrészét mellékmondattal. Nem sikerül. Nem sikerül. És vissza sem igaz, tehát a mellékmondatot se tudom mindig beolvasztani a főmondatba, mert hogyha egy ilyen mondatot mondok, hogy lettem, ami lettem, próbálja meg valaki beolvasztani, nem tudja. Szóval ezek olyan felelőtlen, nem meggondolt feladatok, meg kérdések, ezeket nagyon alaposan meg kell nézni. Tulajdonképpen az a helyzet a mondatrész és a mellékmondat között, hogy ezt úgy kéne elképzelni, hogy van két halmaz, ezek középen összeérnek, egyik részbe tartoznak a mondatrészek, másikba tartoznak a mellékmondatok, és van egy sáv, ami összeér, hogy azt ki lehet fejezni mellékmondattal is, és mondatrészsel is. De hát ez egy keskeny sáv csak. Hát itt is. Az alárendelt mondatok elemzése hasonlóan az alárendelő szintagmákhoz, itt is rá lehet kérdezni az egyik tagmondatról a másikra. Jó, hát ebben az esetben, hogy azt várta, hogy elkezdődjön a műsor, itt megy a dolog. Azt írja, hogy a mutató névmás és a mellékmondat ugyanarra a kérdésre válaszolnak. Ezzel sem mondott a tankönyvíró semmit sem, mert itt van két mondat, annyi termet, hogy... Na most rákérdezek erre, mennyi termet? Tud ebből valamit a hallgató? Semmit se tud meg belőle. Semmit, csak a fülébe azt cseng, hogy mennyi, és itt is be fog jönni az, hogy ez mennyiségjelző, vagy olyan volt, hogy milyen volt, nem tud. Tehát nem szabad a kérdést, azt el kell kerülni, azt kell nagyon-nagyon sokszor hangsúlyozni, hogy a főmondatot elemezni kell, és amilyen mondatrész szerepét betölti az utalószó, olyan az alárendelt mondat. Kedves kollégák, én csak összefoglalnám, amit
elmondtam. Nagyon sok mondandóm lenne, csak nem akarom zavarni itt a társaságot, rengeteg mindent kicéduláztam a tankönyvekből. Azt mondhatom, hogy az elképzelések jók. Nagyon fontos, hogy az egyes tankönyvek összhangban legyenek egymással. Nagyon fontos, hogy ne próbáljunk minden dolgot megtanítani, és különösen olyanokat, amelyek még vitathatók. Vannak azonban olyan tudnivalók, amelyekre feltétlenül fel kell hívni a figyelmet, és segíteni kell az elemzést, a módszert, mankókat adunk a diákoknak. És ami a legfontosabb, hogy szeressük a nyelvtant, és próbáljuk megértetni a tanulókkal Brassai Sámuel, a Magyar Mondat című munkájának bevezetőjében leírt szavait: a nyelvészet varázsvessző a nyelv anyagi és szellemi gyöngyeinek föllelésére. Meggyőződésem, hogy kellő vezetéssel a tanulók felismerik ezeket a gyöngyöket. Köszönöm.